A vendégek most már egyre inkább olyan szolgáltatásokat keresnek, amik egy wellness hotelba is megtalálhatók. Legyen az infrasauna, dézsafürdő, pihenősarok, az is egy keresett szolgáltatás, hogy legyen reggeli, például helyi termelőktől. Családoknak, pároknak, kisebb és nagyobb baráti társaságoknak is. Családok számára megvan az udvaron minden szórakozási lehetőség, gyerekek számára trambulin, egyéb játékok, de akár grillezni is lehet. Ha kint elfáradtak, akkor bent a klimatizált apartmanban lehet társasozni, kártyázni, ezt sem kell otthonról hozni. Hogy miért érdemes wellness apartmant választani mondjuk egy megszokott hotel helyett? Aki privát wellnessre vágyik, annak mindenképp érdemes ilyen szállástípust választania, mert nem kell más vendégekkel osztoznia, korlátlanul használhatja a wellness részleget. Aki testi-lelki feltöltődésre vágyik, csendes, privát, természetközeli környezetben, annak mindenképp érdemes kipróbálnia ezt a fajta szállás lehetőséget.